Rabok legyünk, vagy szabadok? Testi kényszert alkalmazva, kirakott. Rabság, vagy szabadság? Nem fogadjuk el a létezés magyar minősége, az emberi élet különleges, magas rendű formája. Most nem tesszük. Every little thing is gonna be alright. Sziasztok, Vince vagyok, a befekvős ember, és ma különleges nap van. Március 15-e van, Magyarország születésnapja, ami azt jelenti, hogy Budapestre látogat Orbán Viktor miniszterelnök. 5 éve nem járt Budapesten, úgy gondolta, Budapest elesett, de itt is vannak még fannyai, akik mindig kitartanak mellette. Például itt vagyok én, úgyhogy már nagyon izgatott vagyok, hogy megnézhessem a beszédét. Kíváncsi vagyok, miről fog beszélni. Szerintem benne lesz az a szó, hogy szuverenitás, béke, Brüsszel, nem biztos, hogy Brüsszel benne lesz. Benne lesz a Brüsszel, de ilyen metaforikusan, hogy ugye a labancok is rosszak voltak, ugye most is vannak ilyenek, mint a labancok, ugye tudjuk ki. Szóval én ezt anticipálom. Ti mit gondoltok, mit fog mondani, írjátok meg kommentben. Emellett arra is kíváncsi vagyok, hogy milyen közönség lesz ott. Vajon ilyen nagyon idős emberek lesznek, vagy ilyen felvilágosultabb, csokos, jobboldali értelmiség, akiknek ilyen nagyon mereven feszül a galléria a szövetkabáton. Vagy esetleg mindkettő? Lesz egyáltalán bárki ott? Budapesten élnek még Fidesz szavazók? Nem tudom. Minden esetre nagyon kíváncsi vagyok, hogy vajon milyen lehet. Kicsit most nem tudom, valamilyen remegek lehet az izgalomtól, lehet azért már fázok, de egy kis mozgás majd segít, úgyhogy megyek, megnézem Orbán Viktor miniszterelnököt. Ó basszus, még van 27 perc. Akkor 27 percig még. Nem tudom, eszek egy almát. Esik eső Karikába, Kossuth Lajos kalapjára. Első akadály. Lezárták az oda vezető utat, aztán lezárták a másik utat is, úgyhogy most a harmadik úton megyek. Szóval most ami 3 perc lenne, az így most 15 perc séta. Basszus. Ez mind ilyen szavazó busz. Ez mind ilyen Fidesz busz. Nem tudom, hol találtak ennyi embert. De hát akkor nem kellene budapesti szavazók, hogyha az egész közösség az ide van buszoztatva. Az egész Rákóczi úton állnak a buszok sorba. Ameddig a szem ellát. Busz. Ott van a motozás, a végbélvizsgálat, testüregvizsgálat. Ott is buszok. Rendőrök, buszok. Ameddig a szem ellát. 2 kilométer hosszan állnak a buszok. Itt se lehet bemenni, mert nincs Karszalagon. Újabb kitérő, elküldtek onnan, mert nincs Karszalagon. Oda csak Karszalaggal lehet bemenni. Kérdeztem, ez VIP bejárat? Azt mondta, nem VIP bejárat, de csak Karszalaggal lehet bejönni. Kérdeztem, hol lehet Karszalagon szerezni. Hát azt már nem tudsz szerezni, de ha meg akarod nézni, akkor menjél körbe. Úgyhogy még egy plusz 10 perces kitérő. Gondolom, aki buszozott, az kapott Karszalagot. A fene van bélyege. Kicsit félelmetes, olyan, mintha rosszban sántikálnék, hogy ide csak a kiválasztott emberek jöhetnek, és én nem tartozom közéjük, de érezhetik velem, hogy azért nem itt van a helyem. Ez itt most nem rólam szól. Van kicsi, van nagy, legszínűházból. Felvettem a napszemüveget, tudom cringe napszemüvegbe videózni, de süt a nap, plusz félek. Legalább az arcfelismerő szoftver nem fog felismerni. Hogy így fogod az ajtót, mondtak, hogy ránézőság értelem, nem így?
Ez olyan volt, mint mikor a marhákat berakják abba a vas szerkezetbe, akkor megtermékenyítik őket mesterségesen. Ahogy haladok előre, minden egyes lépésnél egyre kevésbé van ez kedvem. Egyre inkább félek, valami rossz fog történni. Paranoiás vagyok. Ezt a szót kerestem. Tisztelettel köszöntöm Önöket az 1848-49-es forradalom és szabadságharc emléknapján. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Magyarország világminiszterelnökét, hogy tartsa meg ünnepbeszédét. Magyarok szerte a nagyvilágban, hölgyeim és uraim, 48 márciusában Európa lángokban állt. Átsétáltunk Pestről Budára. Az volt az első békemenetünk. Puskalövés nélkül adó, hanem alkotó, igaz és szép. És a végén nem halál, hanem hogy milyen világot hagyunk a gyerekeinkre. A magyar haza örökös fenyegetettség árnyékában él. Kizárólag polgárai szeretete, a szívek ereje tartja fönn. A nyugati világban ma emberek milliói gondolják azt, mint aki a semmiből jön, és a semmibe megy. Mi jövünk valahonnan, és tartunk valahonnan. Mert nem éhes, vagy mert a létezés magyar minősége, az emberi élet különleges, semmihez nem fogható, magas rendű formája. A legnagyobb dolog, ami megtörténhet velünk, hogy magyarnak születünk. Sem volt a győzelem. Rabok legyünk, vagy szabadok. Rabság, vagy szabadság. Kijöttem, már nagy volt a tömeg. Több mint már megnézem az M1-en, vagy a mediaclick.hu oldalon. Őket nem hozták busztalire. És át akarják nevelni a gyerekeit. A sajtó megjelent képviselőinek csak egy nagyon rövid nyilatkozatot teszek, és ennek az oka az, hogy nem szeretném úgy helyre a sajtónak szeretném azt jelezni, hogy szegedi, független önkormányzati képviselőként jöttem a jelenlegi miniszterelnök beszédére. Előbb beengedtek, majd ezt követően a Walton testi kényszert alkalmazva kirakott. Ezt követően a rendőrség már másodszor vont szabálysértés elkövetése miatt eljárás alá, és az elmúlt percekben pedig a trombitámat elkövetési tárgyként lefoglalták. Teljesen jogellenes, és ezt azért állítom, mert tavaly október 23-án Veszprémben már egyszer ezt végigjátszottuk. Oda mentem, trombitáltam, feljelentett a rendőrség, lefoglalták a trombitámat,
majd megállapították utólag, hogy ez nem volt szabálysértés, a lefoglalás pedig nem volt jogszerű. Ennek ellenére nyilván most a legfontosabb közérdek, hogy Orbán Viktor zavartalanul, vélemény, legalábbis ellenvélemény nélkül végig tudja mondani a beszédét. Ennyit szerettem volna csak elmondani, aztán folytatjuk. Az egyenlőségről! Mire vannak a likától? Súlyán beszélek! Egyenlőségről! Én megyünk haza a tökéletességbe! Mert jön a háború! Jön a háború, bazd meg! Virágzó korszakot teremtünk. Megnézem, elviszik-e őket is a rendőrök. Megálltunk Svehátnál. Most nem tesszük. Most Brüsszelig fogunk menetelni, és mi magunk fogjuk megcsinálni a változást az Európában. Nem vagyunk már éppen csikók, mégiscsak 1100 éves állampolgár tapasztaltak, és tudjuk, melyin hatul masírozzunk be, és hogyan rendezzük el is reszketni méltóztassék. Ugye mielőtt lekapcsolnak engem is. Nem fogadjuk el, hogy Brüsszel magára hagyta az európaiakat, hogy tönkretegyünk a gazdákat, kisebbízzék a középosztályt, első pofáját, nemzetközi adós rabszolgálvá, Olcsó egy ezerek. Hát nem lennénk most futár. Egy pillanatra azt hittem, szép pillanatnak lehetek tanulja, hogy a lufi árus hölgyben társra talál a háború ellenes ember. Kiderült, addig talált benne társat, amíg megveszi 1000 forintért a lufit. Egyébként elhangzott így a Brüsszel szó. Nagyjából arról szólt, hogy párhuzamot vont a március ifjak és a mostani magyarok között. Ők azért lettek olyan hazaszeretők, mert a szüleik hazaszeretőknek nevelték őket, tehát neveljünk mi is hazaszerető gyerekeket, mert nyugaton máshogy tudják, mit csinálnak, csak úgy vagdossák a fütyjüket, meg minden. Nem tudják, honnan jöttek, hova mennek, nem tudják, mi az a nemzet. Mi magyarok tudjuk, mi az a nemzet, tudjuk, honnan jöttünk az elmúlt 1000 évben, és tudjuk, hova megyünk, szép magyar jövő felé. Nagyjából erről szólt. És amikor 48-ban meg akarták mondani nekünk, hogy mi van, úgy most is meg akarják mondani nekünk, hogy mi van, de mi nem engedjük, ugyanúgy, hogy 48-ban se. De legalább szép csend van itt a Rákóczi úton, bár mindig ilyen lenne. Hú, annyi tömeg elég volt nekem mára. Egy valamit nem értek, hogyha Magyarország az igazság utolsó bástyája, akkor miért nem jönnek ide tömegével Nyugat-Európából, meg Amerikából az emberek? Mert itt lehet szabadon élni és családot nevelni, és nem lesznek támadás alatt. Miért van az, hogy a magyarok mennek Nyugat-Európába, és nem tudják megállítani a kivándorlást? Szóval nem tudom. Így próbálják így bemanifestálni, hogyha eleget mondjuk, akkor úgy lesz. Mert ha azt mondjuk, hogy itt jó élni, és itt minden jó, akkor úgy fogunk hozzáállni, hogy itt minden jó. Tehát itt tényleg minden jó lesz. Tehát ez az elv. Nem tudom, szóval nem tudom, ez engem hol helyezzel a skálán, mert úgy nagyjából ezekkel egyetértek, hogy például a család jó. Én személy szerint nem gondolom, hogy ha levágja valaki a péniszét, az jó. Azt is gondolom, hogy a gyerekeknek nem kell azt mondani, hogy ő dönti el, hogy fiú vagy lány. Ezzel lehet nem érteni egyet, meg egyet érteni. Szerintem van a biológiai férfi, a biológiai nő, és vannak testképzavarok. Ugyanúgy, hogy valaki kövérnek látja magát, pedig már rég 30 kiló. Vagy a gyúrós emberek, akik még mindig azt hiszik, hogy még mindig nem elég izmosak. Egy bulimiásnak sem mondjuk, hogy ja, te 70 kilósnak érzed magad, pedig 30 vagy? Hát jól van, akkor adok neked kémiai úton történő fogyasztótablettát, hogy legyél 20 kiló. Szóval nem tudom, ez engem hol helyezzel a skálán. A népzenét is szeretem, a magyar zenét is, a magyar nótákat is.
Dankó rádión szoktam hallgatni a magyar zenéket. Nem tudom ki a fene furiázik itt, de mindjárt megütöm. Szóval szeretem a magyar dolgokat, szeretem a hazámat, a magyar kultúrát, meg az ilyen magyar dolgokat. Ez szerintem tényleg egy cool dolog, hogy magyar vagy. És automatikusan sokkal okosabb vagyok, mint mondjuk egy brit, mert a nyelvemből adódik, hogy az agyam 3-szor akkora, és azt tudom mondani, hogy szedte, vette, teremtette. De az összes ilyen Magyarországhoz kapcsolódó dolog, az már azt jelenti, hogy a Fideszhez kapcsolódik, mert már így kisajátították, hogy már nincs magyar köztársaság és Magyarország, már nem tudod megkülönböztetni, hogy az egyik ilyen politikai fogalom, a másik meg kulturális fogalom, hanem direkt összemossák a politikát meg a kultúrát. És ezért minden, ami ennek a kultúrának a része, az ilyen magyarság kultúrának, az már mind fideszes. Viszont egy valamivel nem értek egyet, jól hangzik minden, de attól még szegénység van, és hogyha megsérülök, akkor azon stresszelek, hogy a kórházba kell mennem. Nem azon, hogy bajom lesz, hanem hogy el kell mennem a kórházba, és ki kell bírnom magát a kórházat. Meg azt sem szeretem, hogy mi vagyunk az egyik legszegényebb országok az Európai Unióban. Meg elmész Ausztriában, minden kaja ugyanannyiba kerül, mint itt. Jobb minőségűek, az uborka nagyobb, a random péksüti az Aldiban az is finomabb, olyan, mintha házilag sütötte volna valaki. Nem pálmazsírral csinálják, hanem normális étel. És ugyanannyiba kerül minden, mint itt, viszont 2-3-szor annyi pénzt keresnek. Ha venni akarsz egy Volkswagen Golfot, a Volkswagen Golf is ugyanannyiba kerül Ausztriában, mint Magyarországon. Tehát mondhatod, hogy oké, nálunk kevés a fizetés, de legalább olcsóbb az élet. Egyrészt nem olcsóbb az élet, mert mondjuk az élelmiszer ugyanannyiba kerül. Vendéglátóhelyek olcsóbbak, meg az albérletek, viszont minden, amit venni akarsz, az ugyanannyiba kerül. Tehát ezeknek van egy átlag ára, nem tudom, venni akarsz egy cipőt, az is ugyanannyiba kerül minden országban, venni akarsz egy telefont, az is, venni akarsz egy ketlebelt, az is mindenhol annyiba kerül, és nem mindegy, hogy a fizetésének a 3%-át kell ráköltened, vagy a 15%-át. Szóval nagyjából ezekkel a dumákkal egyet szoktam érteni, hogy a családunknak át kell adni a hazaszeretetet, meg ilyesmik. Csak azzal nem értek egyet, hogy miért van az, hogy ennek ellenére a legtöbb ember szegény, egy bizonyos réteg meg ultra gazdag. És miért van az, hogy ha jut 100 millió forint támogatás az EU-tól valamire, akkor nem fognak 100 milliót rákölteni úgy, ahogy kell, mondjuk egy iskola, akkor nem lesz 100 millió forinttal jobb az iskolának, hanem arra is jut valamennyi, valaki elrak ennyit, valaki elrak annyit, még az iskolai igazgatónak is jut, hogy ne problémázzon rajta. Szóval én ezekkel nem értek egyet, de hát minden nap felkelek, és kívánom, hogy bárcsak olyan lenne a világ, ami ennek az Orbán Viktor beszédekben hallom, meg a közmédiában, de hát néha sajnos fel kell ébrednem. De ti mit gondoltok? Írjátok le a véleményeteket, nem kell egyetérteni velem, gondolhatok mást is. Minden véleményt meghallgatok, mindenkinek joga van a saját véleményét megformálni. Úgyhogy írjátok meg kommentben, ha ti más gondoljátok, vagy esetleg ugyanezt. Az is érdekes volt egyébként, hogy miért van az, hogy elmegy a fővárosba a miniszterelnök, és a közönségét maga köré azt az egész országból odahozza magával. Mint ha én elmennék edzeni a kondiparkba, és akkor hívnék 10 embert, hogy szurkoljanak nekem, meg tapsoljanak meg, hogyha jól csinálok valamit. Na mindegy, érdekes megfigyelés. Az is érdekes volt, hogy a trombitás embert elkapták a rendőrök, mert hát oké, zavaró, hogy trombitál a beszéd közben, de milyen törvény van erre, hogy tilos a miniszterelnök beszéde közben trombitálni. Szóval hát érdekes dolgok vannak itt. Találkozunk 5 év múlva megint ugyanitt. Addig is viszontlátásra. Sziasztok!